A felütésnek szeretném Rothschildot idézni, aki úgy 150 évvel ezelőtt nyilatkozott valami ilyesmit, hogy ad kezembe egy ország pénzkibocsátásának a jogát, és nekem teljesen mindegy, hogy kihozza a törvényeket. Keressük meg, hogy működik ez a rendszer, amelyik a markában tart bennünket, már aki érzi, hogy valamilyen rendszer a markába tartja. Politikusok, akiket látunk, azok a hatalmi szint, a hatalmi struktúra legalsó szintjén vannak. Őket látjuk, ővele vitatkozunk azonban, és próbáljuk lecserélni, hogy meg szavazgatni rájuk ilyen X-ekkel 4 évente, és hol erre, hol arra, melyik a rosszabbik, vagy kevésbé rosszabb. És nem gondoljuk végig, hogy hiába cserélgetjük őket, mert mindegyik újabb betagozódik abba a hatalmi struktúrába, amelyik neki a legalsó szintjén van. Mert aki a termelőeszközöket, a nyersanyagokat birtokolja, aki a pénzkibocsátási joggal rendelkezik, az nyilván magasabb hatalmi szinten van, mint egy politikus. Tehát akinek a pénzkibocsátás joga van, az sokkal magasabban van. Azonban ővele nem tudunk vitatkozni. Tehát őt nem tudjuk arra rábírni, hogy csinálja másképp egy kicsit. De ő fölötte is van egy hatalmi szint, ez pedig a szellemi hatalom. A szellemi hatalomnak a szócsiva, a csatornája, az a média, ez a fősodratú média. A regnáló politikai hatalom által üzemeltetett, zárójelben megjegyzem, 2014-es költségvetését kikértem, mert hozzáférhet bárki, 64 milliárd forintot költöttek el a magyar televíziónak az üzemeltetésére, a ti pénzeitekbe, ezt ti adjátok össze. A kereskedelmi televízió az más, azt a bóvó tudjuk, hogy az nem magyar tulajdonú. Tehát akkor eleve nem is magyar tulajdoni, vagy nem is magyar érdekeket szolgál ki, de itt egy picit módosítanám Antti véleményét, vagy tennék hozzá az enyémből. Alapvetően nem is a profit a célja. Az csak egy alaptézis, hogy a tulajdonosok létrehozták a kereskedelmi televíziókat, ezeket a nagy multinacionális kereskedelmi televíziókat, amiből van itt Magyarországon is, és hogy ezeknek a működését velünk fizetett meg, tudod, a betelefonálóssal, így úgy, amúgy ingyen nézed a tévét, ezt hiszed, de nem, mert egyébként a gyógyszer, a benzin árában, mindenhol ott vannak ezek a költségek, de nem az az elsődleges célja, hogy profitot csináljon. Az csak úgy van, hanem az, hogy téged befolyásoljon, hogy fogyasztót csináljon belőled, fogyasztói rabszolgát. Kérdezd meg magadtól, szükségem van-e erre nekem? Valóban. Mi a helyzet valójában? Hogy épül fel a hatalom? Az a hatalmi struktúra, amit ugye most már így elhíresült ez a szó, hogy háttérhatalom, vagy a világ urai. Mitől azok? Mitől tudják a világot uralni? Ez alapvetően 3 eszközön keresztül érik el. Az első az a pénzkibocsátási jog. A második az a kereskedelmi, ipari nyersanyagkészletek birtoklása, tehát a kereskedelem uralása, a világkereskedelem uralása, és a harmadik az pedig a média. És a mókuskerékbe be vagy kötve, mert a szellemed, a lelked is, meg a fizikai valód is rabságban van, és te tekered, mész dolgozni, egy fizetést kapjál, abból ki tud fizetni az autójavítást, meg a tankolást azért, hogy egyébként megint tudjál vele menni dolgozni. Szóval a pénzrendszer, ez egy kiváltságos körnek a kezében van, tehát képzeld el magad ennek az embernek a helyébe. És ez az ember tudod, mit csinál? Ezzel a sok pénzzel? Nem azt csinálja, hogy legyen béke, legyen bőség, legyen gazdagság, hanem azt csinálja, hogy létrehoz bankokat. Mit hoz még létre? A bankokon keresztül. Vállalatokat. Jogi személyiségű vállalatokat. Jogi személyiség az a függöny, amelyik mögé a felelősség elbújtatható. Tehát létrehoznak ezekből a sok pénzekből multinacionális vállalatokat, jogi személyiségű vállalatokat, és ezek a vállalatok megszerzik a nyersanyagkészleteket, megszerzik
a nyersanyagok feldolgozását, és a kereskedelem révén uralják az emberek felé a piacot. Tehát a kereskedelem a kezükben van. És hát nála kell, hogy vásároljál. Mit? Hát azt, amit oda tesz a polcra. Nem tudsz más venni. Így van? De tudsz. Ez elhatár. De ő azt olyan fényesen beteszi, meg olyan olcsón, amitől nem tudsz ellenállni. Ezek a multinacionális vállalatok aztán leszoktatnak arról bennünket, hogy a helyi vállalkozásoktól vásároljunk. Nézzük a harmadik pontot, ugye, tehát vettük a pénzt, a multinacionális cégeket, illetve a kereskedelem uralását, és a harmadik, hogy ezt a hatalmát, a struktúra fent tudja tartani, ehhez kell neki a média. Ez a szócső. Szeptember 11, ugye 2000, hogy is volt? 2001. Pont egy ügyvédi irodában volt, amikor ott megdöbbenve néztük, hogy és omlik össze, és hogy mi történt. Nagyon kíváncsi voltam 10 év múlva, hogy mi lesz. Van addigra már rengeteg jelent meg az interneten, hogy ezeket az ikertornyokat, ezek nem a repülőtől omlottak össze. És 2011. szeptember 14-én figyeltem a médiát, hogy mit fog erről beszélni. Hát eltelt 10 év, most már azért lehetne azért úgy. Kérem szépen, a magyar média, ez elmondta, hogy nagyon nagy a New Yorkban a készülődés, nagy a rendőri biztosítás, azért nehogy az évfordulóra újabb terrortámadás rázza meg a New Yorkiak lelkét. Volt egy ismerősöm, aki a környéken volt, akitől tudom, hogy valóban nagy volt a rendőri készültség, de nem a terroristák miatt, hanem az utcákon hömpölygő több százezeres tömeg miatt, amelyik igen furcsa táblákat hordozgatott magával. Na ezt se a CNN, se a BBC, se egyik sem mutatta be, hogy miket írtak a táblára az amerikaiak az ikertorony lebontásával kapcsolatosan. Tehát ez a média. Ha elhallgat, nem tudsz róla. Amit mond, annál meg azt figyeld, hogy kinek az érdeke. Amit el akar hitetni veled. Hát tehát összegezzük, mit tehetnénk. Kicsik vagyunk, nem? Ráadásul kell, hogy valami nagyhatalomhoz tartozzunk, nem aki megvéd bennünket a másiktól. Na tehát, hogyha így van, akkor mit tehetünk? Ez a kérdés. Van-e megoldás, hogy kitörjünk ebből a csapdából, ebből a fogságból, vagy ebből a fogdából? És hogy a változás a felismeréssel kezdődik, hát megtörtént a felismerés, ezt, amit végigvettünk az előbb, hogy ahhoz, hogy a hatalmat a saját kezünkbe vegyük, ahhoz milyen elemeket kell birtokolnunk. Tehát vegyük sorba még egyszer, ugye a pénz, kereskedelem, nyersanyag, ipar és a média. Mert akinek a kezében ez a három van, az a gazda. Hát akkor kezdjük el, csináljuk meg. Ezt meg kell gondolnod, hogy rá tudsz-e szánni arra havonta, hogy működjen egy olyan média, amelyik te érted van, és a te igazságodat képviseli. De mivel te leszel a tulajdonosa, ezért azt is elvárod, hogy egyébként arra rálássál, beleszólási jogod legyen. Egy olyan struktúrát kell felépíteni, amit a magyar társadalom kezdeményez, és ami a magyar szellemi hatalom képviselőjeként a magyar nemzet érdekeit képviseli. Szóval, ha ez a média jól dolgozik, akkor képzeljétek el, hogy átalakítja a fogyasztási szokásokat. És hogyha a fogyasztási szokásokat átalakította, onnét már csak egy ilyen pici lépés az, hogy a pénzrendszer is átalakuljon. Tegyél benne részt te is. Ne kívülről figyeld, hogy hát majd meglátom, hogy mi történik. Nem. Cselekedjél. Tehát tudás, ez az első, amivel rendelkezni kell. A második, hogy legyen hozzá akaratod, bátorságod, hogy cselekedj, mert ez a harmadik. Hogy cselekedj is. Tegyél.